Rubi vagyok a két világközből. A mai az csak egy rövid update videó lesz, mert szeretném nektek megmutatni, hogy mi történt a kejkipasztás tőróthadásos orchideámmal. Akik szemfülesek és követnek minket Facebookon, azok már talán láthatták, hogy megosztottam nem olyan régen egy posztot, amiben nagy örömmel elmeséltem mindenkinek, hogy kivirágzott a tőróthadásos vagy koronarothadásos orchideám, amit kejkipasztával kezeltem. Az eredeti terv az igazából az volt, hogy mivel nem tudtam, hogy mi is fog történni vele, és tudtam, hogy ugye tőróthadásos, tehát már nem sok lehet neki hátra. Én szerettem volna úgy megmenteni, hogy kejkipasztát alkalmazok rajta, és az eredeti tervem szerint én szerettem volna kejkit növeszteni rajta. A videón, amit hát már igazából 10 hónapja posztoltunk, ezt bemutattam akkor, hogy hogyan tettem rá végül is az alvó rügyeire a kejkipasztát, és végül is a lényeg az, hogy 10 hónapra rá, tehát ez most van, eljutottunk odáig, hogy sikerült új virágot hoznia, és megnőtt egy teljesen új virágszár, amire egyébként egyáltalán nem számítottam, de nagyon-nagyon örülök neki, és igazából még szinte talán jobb is, mint hogyha egyből egy kis kejki nőtt volna, mert akkor ugye az lett volna az eredeti terv, hogy a kis kejkit, amint megnő és elég erős, leválasztom az úgymond anyatőről, és akkor azt megpróbáltam volna tovább nevelgetni. Viszont így most azt tudom nektek megmutatni, hogy az én esetemben most az történt, hogy 10 hónapra rá, hogy használtam a kejkipasztát, egyébként 2 nagyon idős virágszáron, ezen a lepkeorchideán. Ami meglepetés volt számomra az, hogy tudott egy olyan virágszárat hozni, egy olyan részről, sokkal lejjebb a tőről, hogy igazából tényleg virágot tudott hozni, és egyáltalán nem deformált, vagy valami hasonló, pont ugyanakkor, mint régen volt, és csodálatos. Úgyhogy nézzétek meg! Tehát röviden, hogy tényleg mindenkinek tiszta legyen, körülbelül elmondanám az idővonalat, hogy mennyi időbe telt az, hogy a kejkipaszta hatására ezen a növényen ez történt. A kejkipasztát 2018. június 9-én kentem föl az alvórügyekre, és körülbelül 1 hónapra rá láttam azt, hogy elkezdtek megduzzadni, és hogy ezek az alvórügyek elkezdtek tényleg beindulni ettől a citokinin nevű növekedés serkentő növényi hormontól. Viszont mivel ez egy tőróthadásos orchidea, ezért szerintem akkor még nem volt annyi energiája, hogy ki is nevelje a kejkiket, úgyhogy ezekből az egyik száron igazából nem nagyon lett semmi, hanem megállt a növekedés, és körülbelül rá 6 hónapra vettem észre egy olyan új növekedést, ami lent konkrétan a tő aljánál kezdődött, és akkor úgy gondoltam, hogy hát ha ott nő majd egy kejki, mert végül is a virágszárakat nagyon időseknek tartottam, ahhoz, hogy talán kineveljék, és az elkezdett szépen növekedni, és egyre hosszabb és hosszabb lett, tehát megint csak nem kejki nőtt, hanem egy virágszár, és ez az a virágszár, amit 6 hónapos korában vettem végül is észre, a kejkipasztázás 6 hónapjára történt, és most tartunk a 10. hónapnál, tehát 2019 áprilisában, és most bontotta ki az első virágját, ez a gyönyörű szép új virágszáram, úgyhogy ez így röviden az időrend, és ezt azért is tartom fontosnak elmondani, hogyha valaki kejkipasztát alkalmaz, tehát nem 100%-ig biztos az, hogy egyrészt kejkit fog növeszteni, mert lehet, hogy virágszárat fog, másrészt meg az orchideák növekedése úgy a többi szobanövényhez képest lassú, és igazából láthatjátok, hogy például egy beteg növénynél, mint mondjuk ez, hogy megerősödjön és hogy tényleg beinduljon a növekedés, így majdnem 1 évet vett igénybe, tehát ez 10 hónap összesen, hogy egy ilyen kis virágszárat hozott, és egy virág már ki is nőtt. Szóval körülbelül ezt így tudnotok kell, és persze nem mindenki esete egyforma, és nem is mondom azt, hogy most nálatok is biztos ez fog történni, ez csak egy tapasztalat a sok közül. Nálam éppen ez történt, és úgy gondoltam, hogy ezt érdemes megosztanom veletek, és hogy tudjatok róla, hogyha esetleg van valami hasonló nálatok is, akkor azt nyugodtan osszátok meg velünk.
Egyébként a még eredeti bekeikipasztázott alvórügyek közül ezen az oldalon indult meg 2 újabb virágszár. Ez az előző update videóban még nem volt teljesen látható, hogy most virágszár is lesz-e vagy nem. Ezek is virágszárak lettek az én esetemben, de a lényeg az, hogy valami növekedés beindult, és egy olyan orchideáról beszélünk, aminek egyébként tényleg itt a koronája már kirohadt, és így is azt tudom mondani, hogy történt olyan növekedés, amire egyébként nem számíthattam volna. És még azt is szeretném elmondani, hogy nagyon sokan küldtek nekünk e-mailt és képeket arról, hogy őnáluk mi történt a keikipaszta használatakor. Szóval most Tíme a képeit mutatnám meg nektek, ő megengedte, hogy felhasználjam ezeket ebben a videóban, és őnála láthatjátok, hogy egy egészséges növényen végül is a keikipasztázás után egy alvórügyből tök szép kis keikik kezdtek el növekedni, és ennek én is nagyon örülök, mert ugyan nálam még nem történt meg. A lényeg az, hogy láthatjátok, hogy tényleg mindenki esete más, és hogy mindkettő benne van a pakliban. És még meg szerettem volna nektek mutatni Andrea képeit is. Ő is szerencsés volt, és keikipasztát alkalmazott, és keikije is nőtt. Méghozzá, hogy láthatjátok, körülbelül olyan 2 hónap alatt már látható volt, hogy nem virágszár lesz nála, hanem kis keiki, úgyhogy köszönöm szépen az ő képeit is. A lényeg az, hogy ez úgy tűnik tényleg működik, és hogyha idősebb is egy szár, akkor lehet, hogy valami olyan meglepetés történik, amire nem számítotok. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ma is. Örülök neki, hogy meg tudtam mutatni nektek ezt a hosszú, de egyébként sikeres folyamatot. Számomra ez sikeresnek számít, mert újra láthatom, hogy milyen szép virága van az orchideámnak. És remélem, hogy ezzel tudtam nektek valami hasznosat mondani. Hogyha szeretnétek, akkor nyugodtan nyomjatok egy lájkot, vagy osszátok meg ezt a videót másokkal is, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!